Összességében tetszett, szerettem, imádtam, jót motoroztunk együtt, jól éreztem magam vele, elfogadnám minden szempontból. Egyedül az ülés, amit lecserélnék, ha az enyém lehetne, de marad a régi CBR 900 RRM. Ma kell visszavigyem a Honda CB1000 SP-t. Természetesen egész éjszaka szakadt az eső, biztos, ami biztos, és hideg is van. Csak hogy néhány dolgot még elmondjak róla, mik voltak a tapasztalatok ez alatt a néhány 100 kilométer alatt, amit együtt megtettünk. Indulásnál éreztem, hogy nagyon kis kezes, ezres motorhoz képest, ugye a CBR 1000 RR-nek a blokkja van benne, réginek, az van lebutítva, nagyon kis simulékony, nagyon kis barátságos, abszolút nem agresszív, nem idegbeteg, viszont ezáltal az is feltűnt, ahogy ráültem, hogy a kijelzőn a fordulatszámmérő, már mutatom is, majdnem 12 000-nél már piros. Igen, most nekem azért ír ki mindenfélét, mert úgy hoztam el, hogy már várható volt, hogy lassan olajcsere lesz. Igen, egy kicsit túlszaladtam az 1000-en, de hát ezért nem hívunk trélert, visszaviszem lábon nyilván. Ez, hogy 12 000-nél már leszabályoz, az azt eredményezi, hogy egy alacsony fordulaton is rendkívül nyomatékos tud lenni a motor, tehát nem kell össze-vissza leföl váltogatni, akár városba is, 3-asba is el lehet pöfögni, lassú tempónál is, úgyhogy nekem ez nagyon tetszett a városi motorozásnál. És ha már a kijelzőnél tartunk, hát azt kell, hogy mondjam, a menüjéhez külön OK és képzés kell, hogy bármit is kapcsolgassunk rajta, elállítsunk, úgyhogy én nagyon nem is nyúltam bele. Ami egyszerű, az itt egy gombnyomással lehet a módot változtatni, sport, eső, illetve be lehet állítani 2 személynek saját elmentett beállításokat. Na hát én ezzel nem kísérleteztem. A menü az ugye itt változtatható. Én próbáltam nem elnyomkodni semmit. Annyi mindent lehet rajta kapcsolni, hogy változtatni, hogy én nem szeretnék itt semmit összekutyulni. Az OK és képzést nem kaptam meg, úgyhogy maradt minden, ahogy megkaptam. Van rajta ez a szerintem kicsit sem szép boiler, kipufogó. Ugye a károsanyag kibocsátás csökkentéséhez kellett, hogy ilyen szép nagy legyen. Illetve van benne egy kis szelep, ami 6000 környékén kapcsol be. Itt elkezd ordítani a motor, megjön a hangja. Nem kellemetlenül hangosan, nagyon szépen megjön a hangja. Itt van az a plusz néhány lóerő, amit ugye az SP megkapott a sima változattal szemben. Felfelé is és lefelé is kapott egy gyorsváltót, az SP ugye a sima változatban ez nincs benne. Ez nekem nagyon tetszett, sokat használtam, bár felfelé nem mindig volt olyan szép a váltás,
Nem volt olyan simulékony, sejmes, de nem volt zavaró abszolút. Fogyasztásra a szakkönyv 5,9-et ír átlagosan. Én a városba ezt tudtam tartani, nekem ott olyan 6 liter körül volt, de amint kimentem egy kicsit kirándulni, kanyarogni vele, már felszaladt 6-4 és környéke. Ez a kis pofás fejidom itt elől, vagy minek nevezzem, szél elterelő, amit itt a kis méhecske szeme fölött látunk. Elvileg segít elterelni a szelet, a húzatot. Nekem nem segített, vagy hát nem tudom, lehet, hogy én nőttem túl magas. Az én magasságomnál olyan 160-ig volt viselhető és kényelmes az utazás. Felette már azt mondhatnám 180-tól már kifejezetten kellemetlen volt, kényelmetlen volt. Ja, természetesen mindez zárt pályán próbáltam ki, és a német autópályának bizonyos szakaszain, ahol ugye megengedett ez a sebesség. Aha. Az újfajta váz, amit nem értek, ez az acélváz, amit valamiért itt egybe öntöttek a Hondáék. Egy kicsit furcsa volt ez a látvány, de viszont ami pluszt ad, ez az újfajta acélváz, nagyon szép keskeny az ülés, így az alacsonyabbak, és a kicsit vaskosabb combúak is kényelmesen teli talppal ülhetnek rajta. Egyébként ez az ülés, hát hogyha sikerülne egy ilyen motort magamévá tenni, ez lenne az első, amit lecserélnék egy zselés ülésre, mert ez valami borzasztó kényelmetlen volt. Már a második nap reggel éreztem, hogy ez nagyon nem jó. Változtattak a súlyelosztásán a motornak a gyárban. Az okosok kitalálták, és milyen okosok voltak, hogy előre több súly kell. Így sokkal orrosabb lett a motor, sokkal fordulékonyabb. Szűk kanyarokban is nagyon jó megállja a helyét, szépen elfordul, illetve hát ugye hátulra, mindamellett, hogy 1000-es motor, egy 180-as gumit kapott, ami szintén ugye a fordulékonyságot segíti. Nincs kisebb tapadás emiatt, mert 180-as és nem 190-es, tehát nem veszített a tapadásából. Szerintem hibátlan, tök jó. Tehát a Majré csíkot viszonylag hamar sikerült elvékonyítani. Itt hátul a felfüggesztés egy teljesen állítható Öhlins. Elő pedig egy 41 mm-es sova. Itt egy Brembo féknyereg. Természetesen 4 dugattyús. Radiálisan rögzített. Hátra maradt egy Nissin. Köszönöm, hogy egy kicsit együtt motorozhattam ezzel a kis csodával.